Nagy úr, a szegénység, szokták mondani, s sajnos egyre inkább eluralkodik. Ebben segít nagyon sok embernek a máltai segélyszolgálat. Szeretettel üdvözlöm a kedves nézőket, és üdvözlöm mai vendégeimet, Palai Kristófot, a szatmári, a máltai segélyszolgálat vezetőjét. Én is szeretettel köszöntök minden információ Delay televízió nézőjét. És üdvözlöm Nevezi Lászlót is, aki szocmunkás civil életében is, és szocmunkásként, szociális munkásként tevékenykedik önkéntesen a máltai szeretetszolgálat keretén belül is. Én is szeretettel üdvözlök minden információ az Delay dolgozóit, és gratulálok a szép évfordulóhoz. Köszönjük. Egy igen komoly évet zár a máltai segélyszolgálat Szatmáron. Nagyon sok minden történt a múlt évben, nagyon sok emberen segítettek. Hogyan? Hát hála Istennek sikerült szerencsésen és eredményesen befejezni a 2014-es évet. Ugye a gazdasági válság, ami Romániát sem kerüli el, minket arra bíztatott, hogy próbáljunk segíteni minél több emberen, és nem csak élelemmel, hanem próbálunk munkát szerezni nekik, vagy biztosítani, tanulni a gyerekeknek, tisztálkodni, tiszta ruhát adni nekik. És ez a várakozások ellenére nagyon jól sikerült, eredményesen zárjuk az évet, vagy zártuk az évet, és ez persze köszönhető a szponzorainknak is, és az adományozóknak, akik segítik ezáltal a mi munkánkat. A tevékenységünk ugye az több rétegű, több rétű, több projektünk működik párhuzamosan, és hát ezeknek próbálunk eleget tenni, hogy kielégíthessük a szegények, betegek igényeit. Milyen projektekről beszélünk? Hát egyszer a felmért családoknak a helyzete. 63 felmért családunk van, kb. 300-350 taggal. Ezeknek két havonta élelemcsomagot tudunk biztosítani, ilyen tartós élelmiszerekből. Ezen kívül abból, amit mi is kapunk adományként, bútorokat tudunk adni, tűzifát, matracot, gyermekkocsit, tehát ilyen hasznos háztartási gépeket, aragászt, mosógépet, amit más kicserél, mert már nem elég modern, vagy nem elég performance. Vagy nem elégítik a család igényeit. Igen, és akkor lecserélik, ideadják nekünk, és mi tovább adjuk a szegény családoknak. Tehát, ezen a 63 családon kívül még vannak azok, akik úgymond gyors segélyben részesülnek. Igen, sajnos a szegénység az annyira eluralkodott ezen a vidéken, hogy ez a 63 család, ami kb. 107 csomagegységet jelent, tehát még 43 csomag, bocsánat, most tavaly évben felemeltük a 150 csomagegységet 160-ra, pontosan azért, hogy még több szegény családot tudjunk hát ideig, óráig kisegíteni élelemmel. Tehát most már 160 csomagegységet adunk. Ugye a felmér családoknál ez az újságból is köztudott, hogy 1-3 családtagig egy csomagegységet kapnak a családok, 4-6-ig kettőt, és 7-től bár a hány, 12, 14 vagy 8, azok 3 csomagegységet kapnak. Mit jelent az, hogy egy csomagegység? Egy csomagegység azt jelenti, hogy a tartós élelmiszerekből egyet kap az egyes csomagegység. Kettő, mindegyik fajtából kettőt, és a hármas csomagegység magától értetődik hárman. Mit tartalmaznak ezek a csomagok általában, mivel, hogy Nevezi úr is mindig jelen van, amikor ezek a csomagok készülnek, valamint amikor ezek a csomagok
eljutnak a családokhoz. Igen, hát ezekben a csomagokban tartós csomagolt élelmiszerek vannak, amihez természetesen megvannak a megfelelő engedélyek, hogy kiszállíthatjuk a családhoz, a szanepittól az autóra is engedély van, mert nem lehet élelmiszert szállítani engedélyek nélkül. Ezekben a csomagokban liszt, cukor, olaj, mosópor, szappan, édesség körülbelül ezeket tartalmazza, ezek az egységcsomagok, és akkor ezek úgy vannak elosztva, hogy egyes csomag, kettős csomag, hármas csomag, és akkor egy liszt, egy cukor, két liszt, két cukor, és akkor így három. Többnyire 10-11 féle élelmet tartalmaz egy-egy csomag, és azon kívül, amint Palai úr is említette, hogy vannak olyan élelmek, amit adományoznak. Adományoznak, amint már azt néhányszor mondta, krumplit. Krumplit, igen. Tehát vannak plébánia közösségek, főleg a sváb falvakban, mezőkényű csomagközről, társulás, a falu közösség összegyűjtik, krumplit általában, de ezen kívül szokott káposztát is szoktak gyűjteni, cukrot, lisztet, és ezeket aztán behozzuk a máltai mikrobusszal, és összegyűltve utána szétosztjuk és eljuttatjuk a családoknak. Mi alapján voltak ezek a családok kiválogatva? Hát igen, ilyen szociális felmérések alapján lettek kiválogatva, legtöbbet a plébániai közösségek és a plébániák ajánlottak. Mi felmérjük a családi helyzetet, írásban felmérést készítünk ezekről a családokról, és követjük a család fejlődését, honnan indult és hova jut el a mi segítségünkkel. Hát nekünk természetesen az a célunk, hogy kiemeljük a családot, és kisegítsük egy bizonyos krízis helyzetből. Nem eltartani a családot, segíteni momentán nekik, és kiemelni ebből a szociális helyzetből, amiben belekerültek. Mennyi ideig részesülhet ebben a segélyben egy család? Hát minden szervezetnek ugye van egy belső szabályzata, és ennek alapján addig, ameddig el nem éri azt a bizonyos fizetési plafont, tehát jövedelmi plafont. Például nálunk most az a törvény, hogyha 450 lej egy család, akkor 450 lej alatt, ha van a jövedelem, akkor kap élelemcsomagot. A 2-3-4 tagú családok azoknál 350 lej, és a több 5-től több tagú családnál pedig 300 lej. Az egy főre első jövedelemről beszélünk. Igen. És ezt, hát van olyan család, akik 17 éve kapják már a segélyt, sajnos olyan fizikai és egészségi állapotban vannak, hogy nem tudtak egyről kettőre jutni, ezek még most is, de nagyon sok család, hála Istennek, úgy kifejlődött, a gyerekek megnőttek, elkezdtek dolgozni, jövedelmük van, és akkor már ugye normális, hogy nem segítjük őket, hanem vannak szegények, öregek, betegek, egyedülállók, akik jobban rászorulnak. Igen. Mi történik, ha esetleg olyasmit tapasztalnak, hogy egy család, egy személy nem mutat hajlandóságot arra, hogy ő netán saját erejéből, vagy saját erejét is felhasználja arra, hogy kilépjen ebből a krízis helyzetből? Hát itt jön képbe a szocmunkásoknak a feladata, hogy segíteni a családot, megmutatni nekik a helyes utat, mi az, amit kell csinálni, nem helyettük kell megcsinálni azokat a feladatokat, és egy kis türelemmunka családokkal, hogy tényleg irányítani a hatóságok felé. Sok családnak hiányoznak a születési okmányok, személyazonossági okmányok, amik nélkül sajnos nem lehet boldogulni ebben a világban, és akkor mi segítünk neki ilyen szociális felméréssel, és akkor így a polgármesteri hivatallal közös partneri kapcsolatban tudunk segíteni a családnak, hogy megkapják ingyen a szociális felmérés alapján ezeket a szükséges okmányokat. Nagy részben minden család igyekszik kilépni ebből a helyzetből? Több mint valószínű, hogy igyekszik, hát mi is reményteljesen fogunk egy családhoz, és akkor úgy segítjük, úgy irányítjuk őket, persze egyiknél. Hogy legalább a következő generáció ne szoruljon rá. Így van, és a gyerekeket nézve persze, hogy türelemmel kell ezt a munkát végezni.
ha már a következő generációnál tartunk, el is jutottunk egy következő projektjéhez is a Máltai Segélyszolgálatnak. Igen, gondolom, hogy az ifjúsági központra gondol Évike. Az adományozók és azok, akik segítenek bennünket, nem csak külföldiek, belföldiek is, azt mondták, hogy hagyjuk mi ne teljesen, de inkább tegyük oldalra a felnőttekkel való törődést, foglalkozzunk a gyerekekkel. És hát ennek meg is lett az eredménye, mert 2001 óta ugye a Római Katolikus Püspökség nekünk ide adta bérbe a Szent József templom melletti épület szárnyát, város felőli szárnyát, és a mostani püspök úr jóvoltából most készül a projektje, a kivitelezési projekt az állomás felőli szárnynak a rendbetételére, és normálisabb, emberibb körülmények között fogunk tudni dolgozni, tehát ők is segítenek bennünket, és a gyerekekkel igyekszünk foglalkozni. Először csak hétvégeken próbáltunk gyerekekkel, mert sem káderünk, sem tagjaink nem voltak, akik tudtak volna foglalkozni effektív velük, de hétvégeken 1997 óta, mióta megalakult a Szatmári Máltai Segélyszolgálat, azóta csak mi foglalkozunk a városban hétvégeken, tehát szombat-vasárnap. És nagyon becsülendő dolog az, hogy az a 15-20 fiatal, akik ottan ezekkel a gyerekekkel foglalkoznak, feláldozzák szabadidejüket, sokan dolgoznak, vagy iskolába járnak, és szabadidőben szombat-vasárnap jöttek, tanultak, mosdatták őket, mostak rájuk, énekekre tanították imádkozni, havonta egyszer szentmisén vesznek részt. Tehát a három nagyobb projekt, amit az ifjúsági központban véghez viszünk, ezek közül tehát ez a hétvégi program, ez a legjelentősebb is, és hát a legtöbb segítséget ad a gyerekeknek. És le kell szögeznünk, hogy itt kizárólag önkéntesek segítenek. Igen. Ezek az önkéntesek semmiféle anyagi támogatást nem kapnak, és nem is igényelnek. Hát nem nagyon szívesen jönnek 30 éves fiatalember, aki még aglegény, tehát nem nősült meg, dolgozik, és a szabad idejébe jön és foglalkozik velük, és ő ezt olyan szeretettel és hozzáértéssel csinálja, hogy tényleg csodálni való. Már vannak olyan önkéntesek is, akik ezek közül a gyerekek közül kerültek ki, amint erről már hallottunk. Igen, igen, hála Istennek, van köztük egy jó pár nagyon jó érzésű gyermek, aki azt mondta, hogy annyi segítséget kapott kicsikorában máltaiaktól, hogy ő úgy érzi, tehetsége van, ideje van, jön és segít, hogy ő is hozzásegítse a még most rászorulókat, hogy ők is kikerüljenek abból az alacsony szintű rétegből. És ezek a gyerekek valóban példaerejűek a közösség számára, mivel hogy ők már dolgoznak is. Igen, dolgoznak is, és ugye a tudásukat, amit összegyűjtöttek, vagy megszereztek, tapasztalatokat, azokat próbálják továbbadni, és akkor reméljük, hogy a mostani kicsikből majd később ugyancsak lesznek csoportvezetők. Na most ezen kívül a hétvégi programon kívül van még két projekt. Még egy picit maradjunk a hétvégi programoknál. Van ezeknek a gyerekeknek valami, úgy mondjam, anyagi hasznuk is abból, hogy oda járnak? Vagy kizárólag az oktatásra koncentrálódik? Anyagi hasznuk az, hogy ott kapnak uzsonnát, tehát esznek, hogy fürdenek, az normális az elején. Én azt mondtam, hogy nagy eredményt értünk el, mert fürdenek a gyerekek. Hát mi? Az is eredmény. Hát volt, hogy két ember fogta a gyereket, a harmadik mosdatta, mert annyira félt a víztől, meg egyáltalán a szappantól, de ma már sorba állnak, hogy jussanak be a zuhanyzóba és fürödhessenek. Ez az egyik, tehát élelmet kapnak. A másik füzeteket, ceruzát, színes ceruzát, kariókát rajzolni, festeni, aztán van még egy dolog, hogy az iskoláskorúak, mert persze vannak kisebb korúak is, az iskoláskorúak az iskolába kapnak uzsonnát a következő hétre
egy felszeletelt kenyeret és egy fél kilós margarint. Tavaly előtt negyed kilós margarint adtunk, de kevésnek bizonyult, és most egy fél kilós margarint és egy 80 dekás felszeletelt kenyeret kap minden iskoláskorú gyerek. És akkor a gyereknek van a következő héten mit vinni Ozsannára, jó, ha nem is tart ki egész héten, hát természetes. Igen, de bepótol, mert ugye az iskolákban általában szeptember 15-én kezdődik az iskola, de mire rendeződnek a hivatalos háttérmunkák, hogy kapják az állam részéről azt az almát, kiflit, tejet, vagy valamit, addigra bizony elég sok idő eltelik. És ezek a gyerekek valószínűleg nem dobálják el sem a kiflit, sem a tejet, nem, de még a margarint sem, amit önöktől kapnak. Nem. És hogy iskola kezdésre tanfelszerelést nyújtunk, segítünk a gyerekeknek, iskolás táskát, hogy el tudják ők is kezdeni az iskolát, ugye, hogy ilyenkor szükséges. És ez is persze egy nagy segítség a szülők részére, meg a gyerekek részére. Amint ezt már évekkel ezelőtt is elmondotta, minden felmért családban kapnak a gyerekek. Tehát először összeírják a gyerekeket. Így van, hogy hanyadikba megyen, vagy ha esetleg volt olyan osztályismétlő, hogy akkor tudjuk, hogy nekik olyan tanfelszerelést tudjunk nyújtani arra az évre, tanévre. És akkor minden korosztálynak az igényeknek megfelelően? Úgy van elkészítve az iskolás csomag, hogy ki hanyadikba megy, annak megfelelően kapja az iskolás csomagot, ami változik természetesen. Első osztályosok még táskát is. Iskolás táskát, így van. És hazaszállítjuk nekik, és ott adjuk át otthon a tanfelszerelést. Nem utolsó sorban figyelembe veszik ezt akkor is, amikor a segélyezettek ruhanemüket kapnak. Igen, hát akkor is a családokhoz és a gyerekek méretéhez vannak összeállítva a ruhacsomagok, és azok is hazaszállítva természetesen. Ki szokta, mondta, hogy méretére. Miért? Összeírja valaki, van valami nyilvántartás ezzel kapcsolatban? Hát a szociális felmérővel visszük haza az élelmiszercsomagot, a ruhacsomagot, és akkor tudjuk követni a gyerekeket, kapcsolatot tartunk a családdal, meglátogatjuk őket havonta, legalább egyszer, kétszer, ha úgy jön össze, és akkor tudjuk követni a családnak a fejlődését és az előre menetelét. Ilyenkor fel tudják azt is mérni, hogy foglalkoznak a szülők a gyerekekkel. Igen, és hogy járatják őket a iskolába, bekérjük az adeverincát, igazolásokat, és hogy ennek alapján segítjük a családot, hogy ő elsősorban kötelezze a gyermeket, hogy iskolába járjon. Kiegészítésképpen igen. Ide azt szeretném mondani, hogy a máltai tagok be vannak osztva, hogy melyik családért fele. És az illető személy azt szokta válogatni nekik a ruhát, aki ismeri ugye a nemét, a méretét, magasságot, kövér, sovány, stb. És az szerint, hogy ne olyan holmit vigyünk ki, amit eldobálnak, vagy a szemét bedobnak, vagy elpocsékolják. És ezért gondolom én, hogy hasznos is az, hogy ezek a családok jobban vannak ismerve attól a tagtól, aki látogatja őket. És így hasznos holmikat szoktak kapni. Nem úgy működik, hogy a család egyik tagja kijelenti, hogy nekem erre vagy arra van szükségem, hanem... Hát mondják, hogy na most született egy gyerek, és kellene neki pelenka, vagy kellene neki téli kabát, vagy valami, vagy egy cipő, mert megy a tehát következik az iskolaidő, és nincs mi bemenjen iskolába. Kérnek, na most, hogyha van olyan méret, akkor normális, az a tag, aki jár hozzájuk, az megnézi, ha van a raktárban, akkor elvisszük, és így próbáljuk. A pelenka az egy fontos elem, amivel segítik a családokat, igen. Nem csak a kisgyerekeseket. Nem, hát van 17 állandó betegünk sajnos, akik állandóan pelenkára vannak kényszerülve, mert ágyban fekvők, van egy néni, akinek mind a két lábát levágta vonat, annak is kell pelenka. Nagyon sok rákos beteg van, különböző vese problémákkal küzdenek, és 17 ilyen beteg van, a 17-ből 12 felnőtt, és 5 gyermekkor olyan, hogy 7 éves, 15 éves, 19 éves kislány, aki 35 kilós és nyitott hátgerinccel fekszik otthon az ágyába, normális, hogy próbálunk segíteni pelenkával rajtuk. Viszont az ilyen betegek mellett még vannak újszülöttek. Ugye a felmért családokban is születnek gyerekek,
vagy unokák már, és a súly után egész 2 éves korig próbálunk nekik pelenkát biztosítani, havonta egy 35-36-os, 40-es csomagolású pelenkacsomaggal segítünk, és, de azt mondta, tehát van egy olyan határozat, hogy 2 éves korig, mert ha az anyuka otthon van, nincs állandó munkahelye, akkor tanítsa meg azt a gyereket, hogy bilizzen, és ne pedig kellessen még 5 éves korba is pelenka, ha egészséges. De ha beteg, akkor ugye az más. Mert a szobatisztaság az nagyon sokban függ attól, hogy foglalkoznak a gyerekkel. Igen, igen. A foglalkozás egy másik pontja a tanulási lehetőség. Tanulási lehetőség, igen. Ugyancsak az ifjúsági központban, a Szent József ifjúsági központban ezelőtt 3 évvel az egyik német szponzor, az alapítványnak a főnöke, vagy a kuratórium elnöke, ő biztatott bennünket, hogy próbáljunk előbb egy pár gyerekkel tanulni iskola után. Tehát ne csak a hétvégi program legyen, hogy akkor olvassák a szentírást, magyarázzák, vagy könyvek, vagy verset tanulnak, énekeket, hanem próbáljunk iskola után tanulni. Mondtuk, hogy szűkös a hely, nem lett, de próbáljuk meg. És tényleg jó volt, hogy ilyen feladatot, vagy feladattal bízott meg bennünket, mert sikerült aztán úgy szervezni, hogy hétfőn, szerdán és pénteken van 20 gyerek, 18-20 gyerek, akik járnak ide, és délutánonként tanulnak, de ez már 3. éven működik. A Szent József Központban egyébként hány gyerek jár hétvégenként? Hétvégenként 120 és 150 között variál. 166 gyerek van beiratkozva oda, és ezeket iskola év előtt mindegyiket végiglátogatták a fiatalok. Felmérőlapot kértek szülőtől, fizetési vagy jövedelmi igazolást, az iskolából igazolást, hogy járnak és hanyadikba járnak, és így felírtak 166 gyereket. De ugye vagy beteg, vagy nincs cipője, vagy szakad az eső, vagy probléma van. Tehát olyan 120-150 között variál a számuk hétvégeken. Ezek közül lettek kiválogatva azok a gyerekek, akik délután tanulhatnak a központban? Igen, ezek közül, és a tavaly, tehát 14. szeptember elején a főtitkárságról felhívtak, hogy van egy pályázati lehetőség, hogyha csak roma gyerekeket tudunk összeszedni, 30-at, akikkel aztán tanulunk, mert a Máltai Lovagrend központja, amelyik Rómában működik, ugye, az kinevezett egy roma nagykövetet, aki Közép- és Kelet-Európában foglalkozik a cigányok helyzetével, és ő, neki ugye pénze is van bizonyos szponzoroktól, és ő pénzeli nekünk ezt a projektet, mert catering formában élelmet kapnak, és főtételt kapnak a gyerekek, 3 fogásos ételt, tanulnak a gyerekekkel a fiatalok, és ugye tisztálkodási lehetőség van, otthonról elhozzák tarisznyákba, zsákokba a szennyest, míg tanulnak, addig kimosódik, utána viszik haza, és így egy egész komplex segítséget. De itt nem ugyanarról a 24 gyerekről beszélünk, nem, akik délután nem tanulnak. Ezek csak cigányok, csak romák, és ez külön pluszba jön azokhoz, ahhoz a 20-24-hez, akik eddig voltak. Mikor a projekt indult, akkor említette, hogy a püspök úrnak külön kitétele volt ezekkel a gyerekekkel kapcsolatban. Igen, ő azt kérte, hogy indíthatjuk, csinálhatjuk, csak ne vegyük el más segélyszervezetnek a gyermekét. Ugye a Caritas is működteti a barátságházát, a Szent Rita közösség a Hildegárda templomban ugyancsak foglalkozik 70 gyerekkel, és az volt a kikötése, hogy azokról a területekről gyűjtsük össze a gyerekeket, akik nincsenek be foglalva máshová. Gondolom ez nem volt egy könnyű feladat. Nem.
segíteni. Igen, hát természetesen itt nagyon kell vigyázni, hogy tényleg más segélyszervezetektől ne vonjuk el a gyerekeket, mert hát a másik segélyszervezet is abból él, hogy a gyerekek jönnek és tudnak foglalkozni velük. Természetesen ez is nagyon fontos terület, de hadd egy pár szót a többi tevékenységről, a zsíros kenyér akcióról, és most, ami a hideg időben zajlott le. Még egy picit, igen, maradjunk a gyerekeknél, mert az ifjúság nevelése az valóban a jövő alapja. Igen. Azok a gyerekek, akik a délutáni foglalkozásokon vesznek részt, hogyan lettek kiválogatva? Ők kérték, vagy szociális alapon, vagy pedig tanulmányi alapon mentek? Nem, hanem elmentek, főleg a roma gyerekekről tudok konkrétat mondani, elmentek minden szülőhöz, akik nem voltak befoglalva más szervezetbe, és kellett adjanak két nyilatkozatot, az egyik az, hogy máshová nem járnak, másik vállalják azt, hogy romák, és hogy akarnak tanulni. És akkor így elkészült egy 30-as lista, sőt, volt 3-4 gyerek, akik az úgynevezett várólistára jelentkeztek, mert miután látták, hogy itt ételt kapnak, tisztálkodnak, tanulnak, és nem csak fiatalok, kezdtem az előbb is mondani, aztán abban maradt, de van 3-4 tanár, akik délutánonként szoktak jönni, egyszer egy héten mindegyik fajta van, egy matek, egy fizika, egy román, egy magyar tanárnő, akik jönnek és konzultálnak a gyerekekkel, tehát próbálnak könnyíteni, megmagyarázni a feladatokat, hogy még jobban értsék a gyerekeket. Most a Szent József központos gyerekekről beszélünk, vagy a roma gyerekekről? Ez is a Szent József központban működik. Ez is. De ugyanúgy, mert hétfőn, szerdán és pénteken egy időben vannak, csak külön helységben, hogy azokat is ugyanígy segítik, mint a roma gyerekeket. Tehát szinte párhuzamosan működik a kettő. Igen, igen, igen. És gondolkozunk azon, hogy jó lenne kiteljesíteni, vagy kiegészíteni, hogy a keddi csütörtöki napon is jöjjenek azok a nem roma gyerekek, bár van köztük is roma abban a 20-ba, de az, aki oda jár, az nem járhat a roma projektbe. Mert azokat név szerint nyilván tartjuk, és külön megfigyelés alatt vannak, hogy jó lenne, ha ki tudnánk teljesíteni, csak ezt előbb a szponzorokkal kell megbeszéljük, hogy tudnak-e segíteni bennünket, vagy nem. Hogy a másik két napon is. Igen, igen. Plusz költséget. Ezek a roma gyerekek iskolába is járnak? Éppen feltétlen, igen. Bár van kettő gyerek, aki a romák között, aki akart jönni tanulni, viszont analfabéták voltak, az egyik egy 14 éves kislány, a másik egy 15 éves kislány, iskolába sohasem jártak, nem azért, mert nem akartak, hanem olyan körülmények voltak otthon. Egyáltalán meg, hogy kiküldje őket. És ezek a fiatalok október 1-ével kezdődött ez a roma program, megtanították számolni őket, a betűket, olvasnak, írnak 3 hónap alatt. Igaz, hogy a 15 éves gyereknek a szellemi képessége a sokkal nagyobb, mint egy 7 éves elsősnek. És ha akarata is van, akkor jobban hát halad. Van, mert másképp, ha nem akar tanulni és nem akar haladni, akkor kitesszük a szűrét. Tehát nem lehet, hogy ott kapjon akkor csak úgyni ingyen, idézőjelben ingyen ennivalót, meg mosdást, meg stb. Tehát valamit ő is kell csináljon, és fel kell mutasson. És aztán, tehát a vasárnapi csoportból a gyerekek hogyan lettek kiválogatva, hogy délután járhassanak tanulni? Megkérdeztük, hogy ki akar. Tehát ez önként? Igen, önkéntes volt. Igen, igen. És azok közül volt kiválogatva. Tapasztalható-e valami haladás? Igen, a tanárokkal tartják a kapcsolatot a fiatalok, és sok tanár visszajelezte, hogy ilyenek a gyereknek soha nem volt meg a házi feladata, megvan. A másiknak megvan, a harmadiknak megvan, és még jelentkeznek is, hogy akarnak felelni, tehát a feltett kérdésekre tudják a választ. Tehát nem csak az írott házi feladatot végzik el, hanem tanulnak is, és a leckét is tanulják. Tehát nem biztos, hogy tökéletes tanulók lesznek, attól, tehát ahhoz szükséges lett volna egy otthoni alap is, de komoly segítség nekik az, hogy ők ott lehetnek. Egy másik nagyon komoly segítség, amit már a Nevezi úr kezdett említeni,
a meleg teja azoknak, akik fáznak. Hát igen, és akkor ezt a projektet úgy indítottuk, hogy kimegyünk, felmérjük a helyzetet, körülbelül hányan tartózkodnak ezekben a zónákban. 4 szegény zóna van azonosítva így a városban, és akkor mi kimegyünk hozzájuk, zsíros kenyér, margarinos kenyér esetleg, és forró teját tudunk osztani ki. Melyek hát, ezek a zónák? Hát ez a 4 része a városnak, a nagy piachoz közel, a Nyázslov sétányon, akkor van az Osztrovoluj utcán, ott is sok rászoruló van, akkor az Ipele blokkoknál, a Jongikánál és a Vulturuluj negyedbe. Minden alkalommal 400 adag forró teját és zsíros kenyeret vagy margarint. A 4 helyen? Igen, tudunk kiosztani. Van, aki 2-t viszel, 3-at nem lehet mondani, de a 400 adag az mindig elfogyik a tejából és a zsíros kenyérből. Tehát van igény rá. Van igény rá. Sokan azt mondják, hogy ez nem egy jelentős segítség, mivel hogy egy szelet zsíros, margarinos kenyérrel nem lehet jól lakni, a teja nem ennivaló, de amint láttuk, tényleg sorban hálásak és megköszönik, és így van. Így mert van, akinek az sincs. Igen, igen, így van, így van. És egyházi ünnepek alkalmával, karácsony, húsvét, mindig kint vagyunk, meleg töltött káposztát osztunk, szintén ezekben a negyedekben. Hát körülbelül olyan 200-300 adag szokott elfogyni ezeken a helyeken. Miért esett a választás pont a töltött káposztára? Azért, mert aránylag könnyű előállítani, nem igényel különösebb szaktudást, bár szakkonyhába, tehát a püspökség Szent Alajos konviktusának az étkezdéjében főzik, tehát felügyelet alatt meg. De az önkéntesek besegítenek, ők töltik, káposztát megvesszük ősszel, édesen besavanyítjuk, és aztán megvesszük a darátust, ugye, amihez ugyancsak vannak megfelelő igazoló papírok, darátus, rizs, fűszerek, hagyma, bors, paprika, ez az, és elkészül a finom töltött káposzta, és egy ünnep előtt körülbelül 2500-2600 tölteléket szoktunk tölteni, mikor, hogy sikerülnek a káposzta lapicsból a töltelékek, és ugye, ha nagyobb a töltelék, 3 megy egy adagba, ha kisebb, akkor 4, ennek függvényében, ahogy Fréd is mondta, 200-250 egy-egy helyen. És még itt egy kiegészítést, hogy megengednek. Van egy magát meg nem nevezendő szponzor, aki mindig besegít ezekkel az alkalommal, egy fazék, 2 fazék töltött káposztával is, amit természetesen kiosztunk ezeket. Az is hozzájön ahhoz, amit a tagjaink készítenek. Ezek általában nagyon jó fogadtatásban részesülnek, amikor kimennek terepre. Hát nagyon soknak ez, és ezért is próbáltuk ünnepek előtt, hogy legalább ünnepre legyen nekik egy jobb étel, vagy egy finomabb ennivaló, mert saját erőből nem nagyon-nagyon kevés az, aki ezek közül, a családok közül meg tudja biztosítani magának ezt a dolgot. Az élelmiszercsomagok is általában úgy vannak beosztva, hogy lehetőségek keretén belül ünnepek előtt. Igen, mivel a Máltai Segélyszolgálat az egyház, a katolikus egyház mellett működik, vagy égisze alatt, bár semmi aláfölői rendeltségi rendelet nincsen, de mindig a katolikus egyháznak a védnökség alatt működünk, hisz a mottója a Máltai Segélyszolgálatnak a hitvédelme és a rászorulók megsegítése. A hitvédelme, ugye ez vallásos téma, ezért van havonta egy szentmis a Szent József templomba, de majdnem minden hétvégén szentírásolvasás, magyarázás, imádkozás, egyház énekeknek az éneklése gitárkísérettel van a fiatalok között, aki tud gitározni. Tehát a hitvédelme is van, és ezért van az, hogy ugye próbálunk az ünnepek előtt és az egyház ünnepek előtt osztani élelmet, tartós élelmet, mert abból huzamosabb ideig tudnak főzni maguknak. És ha lehet, tudnak készíteni egy kis ünnepi ebédet is. Igen, igen. A
kikötése az, hogy a segélyezettek katolikusak, római katolikusak legyenek? Nincsen. A tagok igen, az sem kitétel teljesen, tehát a vezetőség kell legyen katolikus, de a tagok azok bármilyen vallások, a segélyezettek pedig teljesen. Tehát függetlenül, hogy roma, román, magyar, német, cigány, nem számít, tehát nemzetiség, vallás, vagy bőrszín, tehát nem kitétel. Itt a döntő kitétel a felmérő lap, hogy az bizonyítja, hogy tényleg rászoruló, segélyre szoruló szeméről van szó. És ő is akar valamit tenni önmagáért, családjáért. Igen. Egy nagyon komoly akció zajlott le a közelmúltban, aminek hát már lassan hagyománya van, mondhatjuk, a Mártai Segélyszolgálat keretén belül. Igen, hát ez volt az éjszakai járőrözés, a hajléktalanok és az utcán maradottak felkeresésére, és őket egy meleg helyre való beszállításával, amit tudtunk létrehozni. Egy partneri kapcsolattal, a sürgősséggel, egy-egy-kettővel vettük fel a kapcsolatot, helyi rendőrséggel, a csendőrséggel, városi rendőrséggel, ők is besegítettek ott, ahol ilyen elesettet láttak, utcán maradottat láttak, tudtuk beszállítani őket meleg helyre, és a Máltai központban is berendeztünk egy ilyen sürgősségi szállót, ott, ahol matracokon, meleg terembe fogadtuk őket, és felügyelővel persze. És akik nem akartak bejönni meleg helyre, margarinos kenyeret, forró teját szállítottunk ki a helyszínre, takarót tudtunk kiosztani, és így tudtuk segíteni azok, akik kint maradtak volna éjszakára. Hál' Istennek, hogy egy tragédia sem történt városunkban, megfagyás vagy kiülés alkalmával. Jól tudjuk, hogy az utcán élők sokszor az alkoholhoz, a drogokhoz folyamodnak. Ők rajtuk tudnak segíteni, mert valószínűleg őket közösségben nem lehet bevinni, mivel hogy fennáll a veszélye annak, hogy esetleg gondot okoznak a többieknek. Hát ez már komolyabb segítségre szorulnak az ilyen esetek, itten már internálásról van szó, amit nem lehet az ő akarata és beleegyezése ellenére tenni, mert erőszakkal senkit nem lehet bevinni, senkit nem lehet kezelni, ha ő nem akar és nem kéri és nem él ezzel a lehetőséggel. Hát vannak persze szakintézmények, vannak kapcsolataink, ha esetleg van egy ilyen jelentkező, aki szívesen menne, elvállalná, hogy ő most alá veti magát egy ilyen terápiának, kurának, pszichológiai konzultációnak, akkor be tudunk nekik segíteni. De ez is valószínűleg költséges, úgyhogy nem igen sokan vállalják, és főleg akik az utcán élnek, azok ebben menekülnek az alkoholba, a drogba, és akkor így könnyebbé teszik az életet, mondhatjuk. Rajtuk, amint láttuk, egy forró teával próbáltak segíteni. Egy mosolyal, egy jó szóval, egy biztató szóval, ami sokszor az is sokat számít és sokat segít. Hány embert találtak hozzávetőleg? Most, amikor a nagy hidegek voltak, akkor járőröztek. Hány emberrel volt kb. Naponta dolguk? Hát éjszakánként. Éjszakánként 5-6-7 ember, változó volt a számuk, nagyon jól működtünk együtt a vasúti rendőrséggel, mert sokan bizony ott maradtak az állomáson. Hát most volt olyan, hogy a rendőrség is mit csináljon vele, kivitt az állomásra, de az nem volt megoldás, mert az állomáson volt mínusz 6 fok, kint az utcán volt mínusz 19, mínusz 20 fok. És mikor mi kimentünk a helyszínre, akkor nagyon szívesen vállalkoztak, hogy meleg helyre visszük be őket. De természetesen ők is kaptak egy flakon teát, margarinos kenyeret, elláttuk őket még meleg tejával is. Hányan kerültek sürgősségi ellátásra? Hát volt egy eset, mikor az állomáshoz hívta ki minket, de mire már kiértünk, akkor már egy rosszulét is elővette az illetőt, ilyen rövid eszméletvesztése volt az illetőnek. Hipotermia, és akkor kijött a SMURD, és akkor ők konstatálták, hogy őt be kell internálni a sürgősségre, és akkor bevitték a sürgősségre. Más hasonló eset nem volt?
Hát ilyen sürgősségi eset nem volt, ahol internálni kellett őket. De volt olyan, akiknek első segélyt kellett nyújtani? Első segélyt kellett nyújtani, volt egy idősebb úriember, hogy úgy nevezzem, mert elég jól szituált volt, elesett, és akkor a homlokán volt neki egy ilyen vérző seb, amit az orvosi asszisztens ellátott a helyszínen, bekötözte, nem igényelt kórházi kezelést, és akkor ő tudott utána tovább menni, és persze ott is egy flakon tejával előre csomagolt margarinos kenyeret kapott, szívesen elfogadta, és akkor ment, volt még egy pár órája a vonat indulásig, és örült az ellátásnak. És... A legkülönbözőbb helyeken találtak hajléktalanokra ezeken az éjszakákon. Hol például, hol rejtőznek ők el? Hát, mint ahogy ön is említette, a legkülönbözőbb helyeken így van. Hát mondjuk egy nagyon híres hely népi elnevezésben a zöld blokk, ott, ahol se ablak, se ajtó nincs, ottan se villany, nem mondva, és ottan karton dobozokba bezárkózva egy beton kockába, blokkba húzák meg magukat, hát oda is vittünk be nekik teját, kenyeret, és akkor, de ők nem akartak bejönni semmiféle meleg helyre. Plédeket adtunk nekik, hogy egy kicsit melegebb. A hídak alatt vannak még? A hídak alatt nem voltak, most a hideg miatt eljöttek onnan, mert nagyon húzatos, de mentünk le, ellenőriztük, de már nem találtunk a hídak alatt hajléktalanokat, akik ott éjszakáztak volna. Életveszélyes ott éjszakázni, ott annyira húzat van, hogy ott ebben a hideg megfagytak volna. Ez az akció folytatódik, hogyha újra így lehűl a levegő? Természetesen, hát volt egy ilyen szóbeli megegyezés ebben a partner kapcsolatban, ahogy a hideg ismét beköszönt, esetleg még lehet rá esély februárig, akkor szintén felveszük ezt a szolgálatot, és akkor éjszakánként fogunk járőrözni a városba. Két szocmunkás és egy orvosi asszisztens, és persze ilyen orvosi asszisztens táskával, ahol első segélyt tudunk nyújtani, ha vannak ilyen esetek a helyszínen. Milyen évnek néz elébe a Szatmári Máltai Segélyszolgálat? Hát reméljük, hogy legalább olyan gazdag tevékenységet fogunk folytatni, mint amilyet a tavaly. Ebben részben partner ez a Roma program és projekt, amelyiket mikor meghirdették és mi elvállaltuk, akkor a finanszírozó azt mondta, hogy három évig biztosítja ennek a projektnek a finanszírozását. Emellett vannak még németországi partnereink, akik ugyancsak mellénk állnak, és a szegény családok, a felmért családoknak a megsegítésébe, a pelenka szerzésbe, megvásárlásába, tanfelszerelésébe. Igen, ruhagyűjtés. Hát ruhát több telefon kapunk, mint amennyire a lehetőségünk van, hogy mindenütt kellene menni bútorokért, mert többen ajánlanak fel, cserélik a bútorokat, nekik már nem szükséges. Viszont van egy olyan gond, hogy ezek a szegény családok nagyon kicsi méretű lakásban laknak, és azok a régi nagyfajta bútorok azok nem férnek be. Tűzre meg Isten őriz, mert ezek meg értékesek. És tehát felajánló van, de ez egy nagyon kicsi része a tevékenységünknek, az, amit így adományként kapunk és szétosztunk. És a szállítás sem utolsó sorban, hát bizony, komoly pénzekbe minden, kerül. Minden fuvarat meg kell fizetni, mert a mikrobuszunk az még kisebb, mint ami az előző volt, és azzal nem lehet szállítani, esetleg egy matracot, vagy egy diványt, vagy egy kisebb méretű bútrot, de komolyabb szállítást nem lehet végezni vele, és ezért mindig meg kell fizessük mi a... Hát ugye a szegény család az nem tudja megfizetni. Ezen kívül még sokszor adományoztak a családoknak olyan dolgokat, amiket nem tudtak maguknak beszerezni. Hát például tűzifát, itt van a tél. Ugye tavaly volt egy szponzorunk, aki egy olyan összeggel támogatott bennünket, hogy 10 családnak tudtunk tűzifát a tavaly, és az idén is már 5 családnál tartunk, akiknek 6, akiknek segítettünk. Tudtunk segíteni, vagy beszerezni, vagy pedig volt bontásból olyan helyről származó fa, amit máshol nem tudnak felhasználni, és ők megfelvágják maguknak. Buteliát igényeltek még?
butéliát. Tehát körülbelül az év folyamán körülbelül 66 személynek cseréltünk butéliát. Ugye van az is egy ilyen belső szabály, hogy minden két hónapban tudunk egy butéliát, mert másképp azzal fűtenek, azzal csinálnak mindent, és hát annyi pénzünk nincsen sajnos, hogy havonta cseréljünk, és két havonta, de így is 66 embernek tudtuk biztosítani a butéliatöltésnek a költségét. Általában ezeket az élelmeket csak is segítséggel tudják beszerezni, mivel hogy a máltai segélyszolgálatnak saját jövedelme egyáltalán nincs. Hát nincsen, főleg az államtól nem kapunk, mondom, hogy próbálunk pályázni, eddig Németország volt a főpályázó, most belépett ugye Róma a lovagrenddel, központi titkárság innen Romániából, de ő is, mint máltai, próbál segíteni bennünket, nem csak a zarándokutak megszervezésében, lebonyolításában, hanem ebbe a szegény gyerekekkel való foglalkozásba ők is beszállnak egy kisebb összeggel, de az is egy nagy segítség nekünk. A zarándokutakról szerettünk volna még beszélni, de mivel hogy műsoridőnk lejárt, ezt majd egy következő alkalommal. Aki szeretne segíteni a máltai segélyszolgálat kedvezményezettjeinek, főleg a gyerekeknek, szeretettel várják segítségüket, köszönjük, hogy velünk voltak, köszönjük, hogy megtiszteltek bennünket itt létükkel, önök pedig figyelmükkel, a viszontlátásra!